A fő inspiráció az volt számunkra is, hogy olyan témákat hozzunk ide a kódba, ami valamennyire kötődik a régióhoz, valamennyire kötődik olyan értékekhez, amire mi is akár büszkék lehetünk, és mégis legyen valami edukatív tartalma, és így találtuk meg azt a téma irányt, ami tulajdonképpen a magyar feltalálók bemutatását ösztönözte, és hogy ebből válasszunk ki olyan kortárs, illetve nem kortárs feltalálókat, akik mégis nagyon fontos dolgokat tettek le az asztalra. Rengeteg olyan történetet ismerünk mi személyesen, ami inspirál minket, és ami arról szól, hogy egy-egy nagy felfedezéshez egy csomószor olyan emberi történetek vezetnek, ami iszonyú sok küzdelemmel jár, nagyon sok kitartás kell hozzá, nagyon sokszor szembe kell menni azzal a közvéleménnyel, ami körülveszi az adott feltalálót, nagyon sokszor akár évtizedekig nem vesznek komolyan egy-egy ilyen ötletet, és aztán egyszer csak megszületik. Maga a műalkotási folyamata vagy történetmesélés, ez több részből állt össze. Egyrészt mi a Maóval készítettünk egy forgatókönyvet, megpróbáltuk fejben elképzelni azt, hogy milyen jelenetekkel akarjuk ezt a történetet átadni. Ezt egészítették ki Nyári Krisztiánnak az idézetei, illetve a történet feldolgozásai, továbbgondolásai, így a kettő elég jól kiegészítette egymást, így tudtunk a vizualitással egyrészt a történetek után menni, illetve az eredeti forgatókönyv alapján is megmutatni ezeket a jeleneteket, de mindenképpen az volt a célunk, hogy egy kicsit vizuálisan felerősítsük ezeket a látványokat. Ez szerintem látható is a filmben, hogy például a Jedlik Ányosnál ugye a szódagép az nem egy ilyen óriási, industriális valami, amit el kell képzelni. Ez egy kis asztalon elférő találmány volt, de valahogy úgy éreztük, hogy az, amit ő ezzel elindított, az viszont egy olyan léptékű technológiai fejlesztés volt, ami megindokolta azt, hogy miért mutassuk be egy ilyen óriási industriális szerkezetként. Én, amikor gyerek voltam, akkor nekem nagyon nehezen ment az a fajta tanulás, vagy ez a tanulás folyamat, amit magolásnak nevezünk, hogy adott esetben ezekről a feltalálókról tankönyvekbe olvassak. És ezeket a feltalálókat tankönyveken keresztül, ilyen nyers információkon keresztül tanuljam meg. Én azt látom, hogy ha most gyerek lennék, akkor tökre örülnék annak, hogy úgy ismerném meg ezt az 5 feltalálót, meg az ő munkásságot, hogy eljövök egy ilyen térbe, és egy ilyen vizuális show keretében ismerem meg ezeket a feltalálókat, és azt a tananyagot, ami ehhez kapcsolódóan fontos, ezt ilyen módon jut el hozzám, és ilyen módon kapom meg. És szerintem ebből lehetne tanulni egy picit, és lehetne az oktatást is ilyen immerzívebb irányokba terelni, és hogyha ezt a részét nézzük, akkor szerintem a fiatal iskolás korosztálytól kezdve egészen az érettségizőkig szerintem ez egy jó korosztály, egy jó dráttalált, ahol különböző korosztályok megismerhetik ezt a történetet. Amíg a moziban az ember egy irányba néz, ez egy tér, ahol körbevesz minket minden irányból a vetítés, és amiben el lehet merülni, ugye ezért immerzív. Alapvetően itt úgy kell gondolkodni alkotóként, hogy valahol behelyezed a nézőt, tehát hogy csinálsz egy olyan környezetet, ahova egyszer csak ő becsöppen, és onnantól kezdve körbe tud nézni, fel tud fedezni apró részleteket, végig tud követni a szemével dolgokat minden irányba, és ezáltal időt is kell hagyni neki, hogy megértse, hogy hol van. Azt gondoltuk, hogy a feltalálók egyrészt nagyon sok embert motiválnak. Azt látom, hogy hihetetlen tudás, szorgalom, tehetség összpontosul egy csomó ilyen karakterben, de közben ugyanúgy ott vannak azok az emberi küzdelmek, amik minden ember életében jelen vannak, és ezek a sorsok, ezek a sztorik, amik aztán elvezetnek egy-egy ilyen tárgyhoz vagy módszertanhoz, ami megváltoztatja az egész
emberiségnek a működését egy-egy szempontból. Ezek inspiráló történetek, és azon, hogy inspirálóak, ezek ráadásul így össze is kötik talán a magyarokat ilyen szempontból, hogy rájuk így mindenki fel tud nézni. Talán több is, mint egy évet dolgoztunk ezen a projekten. Az elején Danival ketten kezdtünk el témákat gyűjteni, ötleteket és storyboardokat rajzolni, és aztán amikor elindult az animáció gyártás, akkor toboroznunk kellett egy hatalmas csapatot. Ezen az immerzív alkotáson több mint 10 dolgoztak, animátorok, és hát óriási felbontásról van szó, tehát amíg egy mozifilmnél van egy vászon, itt eleve van 6 vászon és egy óriási padlófelület, amire egységében kell igazából tartalmat gyártani, ez technikailag is egy nagyon nehéz dolog, és egyébként a gondolkodás módot is meg kell tanulni, hogy hogyan épít az ember sztorit egy ilyen térbe. Többször jöttünk le kísérletezni, többször jöttünk rá, hogy nem működik feltétlen, amit a monitoron látunk, és másképp kell csinálni, vagy hogy lehetne jobban. Mi már itt voltunk a megnyitón is, és hát nagyon szorosan követjük, hogy milyen alkotások készülnek ide. Rengeteget tanulhattunk szerencsére az előttünk levő eredeti produkciókból, és azt gondolom, hogy a kód az nem csak azért hiánypótló, mert hogy végre egy immerzív tér, ami az elsők közt nyitott meg Magyarországon, és hát a régióban nyilván teljesen egyedülálló, hanem egy olyan intézmény, ami kurátori funkciókat is betölt, és alkotókat ösztönöz arra, hogy készítsenek új tartalmakat. Szoros együttműködésben, tök jó együttgondolkodás volt a kódos csapattal is egyébként, úgyhogy ez mindenképpen egy teljesen egyedülálló dolog, hogy konkrét produkciókat hoz létre egy ilyen tér. Hiába magyarázom igazából addig, amíg nem jön el ide valaki és néz körbe tényleg egy produkciónál, úgyhogy szerintem mindenképpen érdemes ide eljönni, mert minden más az csak magyarázat, de ezt meg kell tapasztalni. Szerintem, aki eljön és még megnézi ezt az alkotást, annak könnyen eszébe juthat az, hogy ma is egy picit hasonló küzdelmek közepette vagyunk. Egy csomó ember az külföldön érvényesül igazán jól, egy csomó embernek nagyon-nagyon hosszú utat kell bejárni ahhoz, hogy az ötletét eredményre juttassa, de ezeknek az embereknek és ezeknek a találmányoknak a történetei megmutatják, hogy megéri ez a küzdelem.